Minden évben egy 8000-es hozzáteszünk az eddig megmászott 8000-esekhez. Nem sikerült a csapatnak megmászni a föld 14 8000 méter feletti hegyét. Kollár Lajos az utolsó expedíciójukról, a tragikus véget ért kancsencöngai expedícióról beszélt a Hétvezér általános iskola felsőseinek. Ebben az expedícióban vesztette életét Erős Zsolt és Kis Péter. A túra idén pont 10 évvel ezelőtt fejeződött be. Kollár Lajos szerint az előadás és a filmvetítés a természet tiszteletéről és a kitartásról beszél a diákoknak. A természet szeretetének és tiszteletének egy jóval nagyobb adagját is azért látják majd itt a gyerekek. A kitartásnak meg azt a részét, amit az életben mindig is kell csinálni. Ez nem csak a hegymászás vagy az expedíciózás, a sarkvidéki expedíciózás sajátja, hanem ez szinte minden dolog, amit komolyan csinálunk. Még a krumpli pucolást is, hogyha kitartóan és nagyon komolyan csináljuk, akkor az is tud valami lenni. A Hétvezériskola vezetője azt mondja, fontosnak tartják, hogy a gyerekek ne csak órai keretek között tanuljanak. A diákok látókörét rendhagyó földrajzórán szélesítették az intézményben. Rendkívül fontos, hogy a gyerekek ne csak a tananyagon keresztül tanulják meg a természet szeretetét, hanem különféle formában, túrázásokkal, előadásokkal, és ezért értünk ezzel a lehetőséggel, hogy egy rendkívüli földrajzóránk legyen tulajdonképpen a mai délelőtt az egész felső tagozatnak az iskolánkban. Kollár Lajos több mint 50 éve foglalkozik hegymászással. Az Alpok, a Tátra és a Kaukázus megmászása után 2001-ben keresztül síelte Grönland jégvilágát is.